Az Újvidéki Köztisztasági Közvállalatban a bérek kifizetése mellett jobb munkafeltételeket szeretnének kiharcolni a dolgozók. Vedran Bozsics, a vállalat függetlenség szakszervezetének elnökét betegszabadsága miatt csak telefonon tudtuk elérni. Ő azt mondja, a bérek késése folyamatos. Od nove godine nama stalno kasne dve plate. Čak se u jednom momentu desilo da je bilo 3 plate, pa su nam onda dali jednu. I to je dovelo do toga da su radnici jednostavno bez sindikata, znači bez ikakve konsultacije sa sindikatom napravile obustavu rada. I to je znači dovelo do toga da su na kraju sad 11 stalni radnika otpušteni, ni krivi, ni dužni. Sofia Mitrovics, a közvállalat szóvívője szerint tavaly mintegy 160 millió dináros kártérítést fizettek ki az újvidéki polgároknak kutyaharapások miatt. Emiatt és más anyagi gondok miatt a vállalat számláját zárolták, így a fizetéseket sem tudták kifizetni időben. A köztisztasági közvállalat dolgozói március 27-én is beszüntették a munkát, éppen a bérkifizetés késése miatt. Ebben a hónapban ezért mondtak fel néhány dolgozónak. Tvrdnja čelnika Ujedinjenih granskih sindikata Nezavisnost da su u Čistoći 12 radnika dobili otkaz jer su neistomišljenici nadređenih su naprosto i neistinite i neosnovane. Otkaz je dobilo 12 radnika koji su učinili direktnu povredu ugovora o radu, odnosno koji taj dan nisu izvršili svoje radne obaveze. Kako nije reč o političkom revanšizmu, svedoči i činjenica da među otpuštenim radnicima postoje i članovi stranaka vladajuće koalicije u Novom Sadu. A szakszervezeti elnök szerint a közvállalatban nagyon rossz feltételek között dolgoznak. Előregettek a munkagépek is, és nincsenek megfelelő helységek sem, ahol a szakszervezeti gyűléseket meg tudnák tartani. A szóvivő szerint azonban az elmúlt időszakban a városnak köszönhetően 10 új munkagéppel gazdagodtak, de ez még mindig nem elég ahhoz, hogy a munkát gördülékenyen végezhessék.